engedj oda közelre. Hadd hallgassa, hogy dobban meg a szíved. Hogyha dobban, értem dobban, nem hallom. Adj még élet, ettől kellett hartanom. A szubjektív vendége a Bagosi Brothers Company frontembere, Bagosi Norbert, akivel Topolya község múzeumában topolyai koncertjük előtt beszélgettünk az új dalukról, a színpadvilágáról, és még sok minden másról. Tartsanak velünk! Jól van az út, a félsz ismertél a félek élni, ha nem tudsz már semmi.